Bejelentkezés után az e-szaki adatlapjának főoldalára érkezik. Ezen a képernyőn áttekintheti regisztrált profiladatait, és elérheti a baloldali menüben található fő funkciókat. Az előfizetés beállítása után lépjen a Szolgáltatásaim fülre. Itt adhatja meg, hogy milyen szolgáltatásokat kínál az ügyfelei számára. Kattintson az új szolgáltatás felvételére, majd töltse ki a szakmáját, a szolgáltatás nevét és részletes leírását. Adja meg az árkategóriát és egyéb jellemzőket. Ezután fedezze fel az árajánlatgenerátor funkciót. Itt gyorsan összeállíthatja ügyfelei számára a személyre szabott ajánlatokat. Adja hozzá a munkához szükséges tételeket, mennyiségeket és egységárakat, a rendszer automatikusan kiszámolja a végösszeget. Az elkészült ajánlatot elmentheti, illetve szükség esetén szerződéssé alakíthatja a dokumentum. Nyomon követheti ügyfelei kérését és kommunikációját az üzenetek menüpontban. Ha egy érdeklődő ajánlatot kér vagy új ügyfél ír önnek, értesítést kap és az üzenetküldő felületen válaszolhat. A chat segítségével részletesen egyeztetheti a feladat részleteit, válaszolhat a kérdésekre és gyorsabbá teheti a kapcsolatfelvételt. A rendszer így összefogja a teljes kommunikációt és bármikor visszakeresheti korábbi beszélgetéseit. Használja a naptár modult a munkái tervezésére. A naptárban felveheti a határidőket és munkabeosztásait. Így átláthatja a közelgő megbízásokat. A beállítások menü alatt bármikor módosíthatja személyes adatait. Itt frissítheti elérhetőségeit, jelszavát vagy cégadatait, valamint kezelheti a számlázási információkat. Fedezze fel a baloldali menü többi pontját is. Például a referenciák alatt feltölthet képeket és beszámolókat korábbi munkáiról, a statisztikák vagy jelentések menüpontban áttekintheti eddigi megbízásait, bevételeit és teljesítményét. Ezek az eszközök segítenek nyomon követni, hogyan alakul a vállalkozása. Az alkalmazásban így minden fontos információ egy helyen áll rendelkezésére. Összefoglalva. Bejelentkezés után a baloldali menü segítségével érheti el az e-szaki összes fő funkcióját. Először válasszon előfizetést, majd töltse fel szolgáltatásait a profiljában. Az árajánlatgenerátorral készítsen ajánlatokat, az üzeneteknél pedig tartsa a kapcsolatot ügyfeleivel. A naptár és egyéb menüpontok révén rendszerezheti napi feladatait és nyomon követheti üzletét.